Megfelelő énekhangképzéshez szükséges néhány alapfeltétel. Érdemes egy szűrővizsgálaton részt venni előtte, hogy különböző fülorgégészeti és egyéb betegségeket, amik befolyásolják a hangképzést, azt ki tudjuk szűrni. Volt-e bármilyen műtétje, van-e bármilyen betegsége? Szemműtétem volt. De... Fülorgégészeti műtét. Itt ez történik a Magyar Hajnal Énekstúdióval közösen. Dohányzás. A felvételizők, illetve a felvételt nyertek érkeznek ide. Allergiája van-e? Gyógyszerérzékenység sincs, ugye? Történik egy fülorgégészeti vizsgálat, néhány dolgot kérdezek, bizonyos betegségekre muszáj rákérdezni. Sokszor fény derül egyéb olyan betegségek diagnózisára is, mint például az orrsövényferdülés, orrgarati elváltozások, esetleg orrpolipok, amik a hangképzést döntően és alapvetően befolyásolják, esetleg hallásproblémák, hallászavarok, dobhártyasérülések, amik ugye az énekhangképzésben nagyon fontosak, mert a visszacsatolás ezen keresztül történik meg. Mondja, hogy hosszan, erőteljesen. Jó? Ami a csövön kifér, azaz még sóhajtson egy nagyot. Jó. Megtörténik a fülorgégészeti vizsgálat, ennek része egy videolaringoszkópia, aminél a gége, algarat egészen pontos struktúráját lehet látni, visszakereshető, rögzítjük ezt a felvételt, és a nagyon finom hangszalag, hangajak elváltozásokat lehet észlelni, és adott esetben korrigálni. Ez a nyelve. Mindenkinek ilyen. Ez itt a gégefedő. Itt lesznek a hangszalagok, ez a jobb oldali, ez a bal oldali hangszalag. Itt vannak fölötte ez a két hangszalagredő. És a nyelőcső az valahol itt nyílik. Itt vannak a hangszalagok. Egy pici, nagyon pici záródási hiány, de ez sokkal inkább egy alkati dolog, semmi kóros nincsen benne, van hátul. Azért kértem, hogy erőteljesebben adjon hangot, de amikor erőteljesen adott hangot, akkor záródott rendesen. Ez Tehát attól függ, hogy... Attól függ, hogyha akkor sem záródik, az már probléma. De most akkor... Simán záródott. A vizsgálat befejező részeként egy hangfelvételt készítünk, amit számítógépes programmal elemzünk, hanganalízis történik. Ebben az alaphangfrekvencia kerül megállapításra, jelzajviszony rögzítünk, amplitúdó frekvencia ingadozást mérünk, és ez a későbbiekben egy összehasonlításra adhat alapot egy 1,5-2 évvel később egy ismételt hangfelvétel elkészítésekor ezeket a paramétereket össze tudjuk hasonlítani. Sok szép játékot mutattak be a szeptemberi előadáson. Ennek azért van jelentősége, mert sokszor a nagyon finom hangajak, hangszalag elváltozások hanganalízissel sokkal hamarabb detektálhatók, felismerhetők, egy nem megfelelő hangképzésnek a következményei ezekben a számokban, ezekben a paraméterekben sokkal inkább és sokkal hamarabb megnyilvánulnak, mint adott esetben még egy videófelvétel ezt nem tudja azonnal, vagy olyan gyorsan, olyan érzékenyen kimutatni. Ha a vizsgálat során bármilyen rendellenességre esetleg fény derül, akkor annak a gyógyítása, korrekciója is meg tud történni. Ha éppen arról van szó, akkor műtéti megoldással, ha műtét nem szükséges, akkor logopédus bevonásával hangképzési problémákat tudunk orvosolni, vagy esetleg gyógyszeres kezelés, hogyha szükséges, arra is van lehetőség.